Ez egy bad bitch, leszarom a leszbi, yeah. Hol van a bestid, hol van a bestid? Tudom ő is szexi, yeah. Tudom ő is szexi. Az én pénzem van rajta, ezért velem van ennyi. Nézem a csele rajta, én tudom ő nem pesti. Hogy még egy ilyet találjak, hova kéne menni. Nem megyek én oda, pénzem félre kéne tenni. Ez egy leszbi? Yeah, ez egy leszbi. Ilyenkor meg mit kéne tenni? Amit odaadtam, azt már nem tudom visszavenni. Hogyan tudtam ilyen hülye lenni? Leszarom, mert alattam itt van egy Bentley. Megyek ide, megyek oda, keresem a pénzemet. Kocsimból zenebona, a csajszi az meg méreget. Csörög a telefon, az ablakba spanot kéreget. Hallott és mondta, hogy valamit én tőled kérhetek. Menj oda a csajhoz és a számát azt elkérheted. Mutasd meg neki a Facebookról a profilképemet. Adok egy 10-est, meg csak mondjál rólam szépeket. Mondjál szépeket. Köszönöm, hogy kéreget. Köszönöm, hogy kéreget. Köszönöm, hogy kiskesem. Mondjál szépeket. Köszönöm, hogy kiskesem. Mondjál szépeket. Ez egy bad bitch, leszarom a leszbi, yeah.